Tokaj hegyalja Magyarország egyik legszebb és legősibb tájegysége, melyet szőlő- és borkultúrája tett világhírűvé. 2002-től világörökségi kultúrtáj. A Zempléni hegység itt találkozik az Alfölddel, a Bodrog és a Tisza folyókkal. Mindez együtt különleges és egyedülálló mikroklímát biztosít a hegyek lankáin húzódó mintegy 6000 hektárnyi szőlőültetvénynek. Ha a híres Tokaji Kopaszhegyről tekintünk e tájra, akkor előttünk húzódik Zemplén gyönyörű hegyvonulata a világhíres szőlőkkel, Tokaj hegyalja történelmi településeivel. Itt nem csak az építészeti emlékek sokszínűsége kápráztatja el az ide látogatót, hanem a borospincék varázslatos világa is. A nemespenésszel borított pinceboltozatok alatt ma is gönci és szerednyei hordókban érlelődik a borok királya, a királyok bora. S ha már megkóstoltuk a híres Tokajit, érdemes megtekinteni hegyalja csodálatos természeti értékeit is, hisz van itt ilyen látnivaló bőven. A Zempléni hegyek lábánál, a szőlőültetvények alatt ott kanyarog a Bodrog. Ez a folyó egy páratlan szépségű, érintetlen természeti tájat, a Bodrog zugot határolja egészen a Tisza vonaláig. Tavasszal itt 5000 hektáron mindent víz borít, egyedülálló növény- és állatvilággal. Világvédett területe ez is Tokaj hegyaljának. A két folyó és holtágaik halban igen gazdagok, a hegyekben sok a vad, és az erdők kacskaringós útjai kiadó sétákra, kerékpározásra csábítanak. Az évszázados történelmi települések pedig különleges látnivalókkal, kitűnő tokaji borokkal és gazdag turisztikai programokkal várják az ide látogatót. Isten hozta önöket Tokaj hegyalján.